Az Alex szeretné küldeni ezt a dalt nagy szeretettel anyjának, Margitnak a 42. éves születésnapja alkalmából, és a kedves testvérének, Robinak a 24. éves születésnapjára. Az Alex és a felesége Vivi, kislánya Nazira, Margit, férje Sanyi, apó felesége, Kitti, gyereke, Ruben, Jászmin, Maja, és Margit lánya, Lina, Józsika, Fickó, felesége, Cirpi, Bence, Zeynep, és Robi felesége, Szandi, lánya Sharon. Isten áldjon meg benneteket, legyetek áldottak, szerencsések! Nektek szól a dal! Egyszer megmondta a drága anyám, hogy fiam, országvilág lesz a amit akarsz te, jaj, csak majd ne csinálj te magad. És még egy jó szót mond az Alex a drága édesanyjának és a testvérének, a Robinak. Háj, ha el akarsz válni, inkább váljon el a mapaszél. Égtől jöjjön meg a feneszt a nagy áldjon benneteket, legyetek szerencsések! Jaj, de anya sincs a fia nélkül. Jaj, de én sem vagyok az anyám és a Robi testvérem. És még egy jó szó, legyetek szerencsések! Ott állj adtam egy kis megomban. Jaj, de agasztalja te meg
Jaj, de nem tudom, hogy hova is menjek. Jaj, de hova tegyem a fejem.